Krumpli, brassói, virsli, pizza, gomba, paradicsomleves, leves, milánói, pizza. Mondjuk a almás, azt szeretem, és ennyi. A mamám szokott nekem csinálni zserbót, kókusz, golyót. Szeretek otthon milánóit enni, meg sütit enni. Szeretem a palacsintát. Palacsintát kakaóval, meg lekvárral. Kakaósan, meg lekvárosan. Hát én szeretem a hamburgert a legjobban. És ketchupon meg majonézzel. Kell bele delikát, ízesítők. Liszt van benne, sajt, hús, szaft, tej, csoki, kakaópor, 5 perc a sütőben, kókuszreszelék, ennyi. Serpenyőbe bele kell rakni a tésztát, utána már kész van az egyik oldala, át kell forgatni fogkanállal, és ki kell venni. Meg jó melegen, úgy a jó. Frissen csinálva. Azzal is segítheti a Gyermekétkeztetési Alapítványt, ha feliratkozik YouTube csatornánkra, megnyomja a tetszik gombot, vagy megosztja ezt a videót. Vagy mind a három egyszerre. Köszönöm szépen!